Molnár Judit vagyok, a Helyénvaló Kft-nek az adminisztrátora. A Helyénvaló Kft. Az tulajdonképpen szociális vállalkozásként jelent meg a piacon 2017-ben. A Kft. A Civitas Alapítvány tulajdona, tehát nekünk azokat az értékrendeket kell beépítenünk a tevékenységünkbe, amelyet a Civitas Alapítvány több mint 30 éve megjelenít a civil szférában. Mivel a Civitas Alapítvány több mint 15 éve foglalkozik a környék kistermelőivel, ez azt jelenti, hogy újraélesztették a gyümölcstermesztést az udvarhelyszéki gazdák körében, és arra bíztatták őket, hogy foglalkozzanak termeléssel is. Ugye be is jegyeztek és működtettek Farkaslakán egy gyümölcsfeldolgozó manufakturát, de egy idő után rájöttek, amire lehet, hogy eleinte kellett volna rájönni, hogy nincs piaca a termékeknek. Tehát a termékek nagyon jók, rengeteg kis termelő megjelent a térségben, elkezdték gyártani a jobbnál jobb dzsemeket, zakuszkákat, szörpöket, teákat, de nem volt ahol értékesíteni a piacon kívül. Tehát a piacon értékesítették, mármint a havi vásárokon, illetve a heti vásárokon a nagyobb városokban, de gyakorlatilag az, hogy állandó jelenléte lehessen ezeknek a termékeknek, nem volt. És akkor 2017-ben kitalálták, hogy létrehozzanak egy kis termelői boltot, ami rövid értékesítési láncban a termelőtől direkt a fogyasztónak eljuttatja egyetlen egy láncszemen keresztül a termékeket. Az eredeti 23 kis termelőről eljutottunk ma közel 100 kis termelőre, tehát segítettünk nekik törvényessé válni. Ugye az van, hogy Romániában nincs külön rendelet a kis termelők számára, ők ugyanazoknak a feltételeknek meg kell feleljenek, mint egy nagy termelő élelmiszeregység. Ami nagyon nehéz, mert azt jelenti, hogy a termelő nem csak előállítja a terméket, meg kell tanulnia csomagolni, meg kell tanulnia címkézni, meg kell szerezze az összes engedélyt az Állategészségügyi Élelmiszerbiztonsági Hivataltól, a Szanepittől, az önkormányzatoktól, és piacra is kell juttassa ezeket a termékeket. Tehát nagyon sokat kell tudjon egy kis termelő, és mindent food hub, úgy hívják ezt a fajta elrendeződést, hogy élelmiszer termékek csomópontja vagyunk. Mi abban segítünk nekik, hogy megszerezzék ezeket a történés engedélyeket, hogy megtanítsuk őket címkét helyesen írni, megtanítjuk őket számlázni, mert sokszor az is nehéz, kiváltani az őstermelői engedélyt, vagy éppen bejegyezni a KFT-t. Tehát, hogy én úgy érzem, hogy az, hogy meg 4-szereződött a termelőknek a száma, akik képesek erre, és még van a palettámban elég sok olyan termelő, akit tudjuk, hogy be szeretnek kerülni a boltba, tudjuk, hogy meg szeretné szerezni az engedélyeket, velük kapcsolatban vagyunk, tanácsot adunk. Tehát az ügyintézésben is segítünk nekik, igen. Na most ezen kívül ugye nem csak mi vagyunk ilyen food hub Romániában, van egy hálózatunk, ami azt jelenti, hogy tudjuk, hogy mi történik Jasban, Kolozsváron, Putnán, tehát hogy hasonló kistermelők hogyan működnek, van hírlevelünk. Azt is látjuk, hogy ebben a pillanatban a legjobban működő food hub vagyunk az összes közül, de ez nem jelenti azt, hogy gazdaságilag fenntarthatók vagyunk. Tehát ugye a civil gondolkodásmód az arról szól, hogy megoldunk egy problémát, de nem mindig tudjuk azt gazdasági sikerekkel megoldani. És mi azt próbáljuk, hogy ezt a gondolkodásmódot megváltoztassuk, és egy működőképes gazdasági egységet állítsunk fel.
Tehát ugye a közgazdaságtanő azt mondja, hogy egy vállalkozás legfontosabb feladata a profittermelés. Egy szociális vállalkozásnak, én inkább azt mondanám, hogy társadalmi vállalkozásnak nem az a legfontosabb, hogy profitot termeljen, hanem hogy megoldjon gazdasági módszerekkel egy társadalmi problémát. Tehát itt most a nagy társadalmi probléma az az, hogy ugye Romániában van a legtöbb kistermelő Európában. Az ők számuk folyamatosan csökken. Ha belegondolunk abba, hogy eltűnnek a kistermelők a környékünkről, megváltozik a táj, nem tudjuk úgy vonzani a turistákat, mert az a szép, nadrág, szép parcellás székelytáj tűnik el, amiért ide jönnek a turisták, meglátogatnak bennünket, ez csak egy aspektus. A másik az az, hogy rengeteg helyi termék van a környékünkön. Hogyha megszűnnek a kistermelők, akkor mi nem kapunk egészséges, helyi, könnyen elérhető termékeket. Tehát mi is sérülünk, mint fogyasztók. Ők sérülnek, mert eltűnnek, a táj sérül. Tehát, hogy olyan társadalmi problémákat próbálunk orvosolni, amit más nem igazán próbál meg, mert ugye a globális élelmiszerrendszer ő hozza az élelmiszert, leteszi, megveszed, ő nem törődik azzal, hogy ennek vannak társadalmi hatásai is. Közvetlen kapcsolat van a termelő és a fogyasztó között. Még úgy is, hogy mi itt vagyunk a boltban, de tudunk a termelőkről, tudunk mesélni róluk, ismerjük őket, elvisszük a fiatalokat farmlátogatásra, tehát hogy élő kapcsolat van termelő és fogyasztó között. Tulajdonképpen az, hogy mi társadalmi vállalkozásként társadalmi problémákra reagáltunk, ezért én úgy érzem, hogy összekapcsoljuk a helyi fogyasztót a helyi termelővel, erősítjük azt a közösséget, amiben ők élnek és dolgoznak. Fenntarthatóság szempontjából hogy az, hogy rövid értékesítési lánc, az azt jelenti, hogy nem utazik sokat a termék, frissen kerül az asztalra, tulajdonképpen olyan környezeti problémákat oldunk meg, amit a távolról, több ezer kilométerről szállított élelmiszerek hát mindenképpen okoznak a környezetnek. Ezen felül meg én szerintem olyan érzéseket tudunk a termékekkel a fogyasztóknak átadni, amitől ők, mint helyi közösség jobban érzik magukat. Tehát, hogy közelítjük a terméket a fogyasztóhoz, a termelőt a fogyasztóhoz, szervezünk farmlátogatásokat, elmennek a gyerekek, most már megkeresik külön a termelőket, tehát hogy mindenképpen nem kimutatható gazdasági előnyt is kovácsolunk a környezetünknek és a közösségünknek, hisz itt forog a pénz. Tehát gyakorlatilag azért mondom, hogy nem kimutatható, mert ugye nem tudjuk teljesen nyomon követni azt, hogy mi lesz azzal a pénzzel, ami itt nálunk megfordul. Mi rendes működő Kft. Vagyunk, mérlegeink vannak, saját mutatószámaink vannak, amiket a pénzosztók fele negyedévente jelentünk. Tehát ebben benne van, hogy hány kassa bontattunk ki, hány online megrendelésünk volt, hogy nőnek ezek, hogy változik az online megrendelések aránya a bolti vásárlásokhoz. A termelőknél figyeljük azt, hogy voltak-e alkalmazások, figyeltük a Covid idején, hogy mennyire csökkent az alkalmazottak száma, most azért már megint kezd visszaállni ugyanarra a szintre, mint volt előtte, tehát az azt jelenti, hogy egy picit belendült nekik is a termelés. Figyeljük azt és követjük folyamatosan, hogy milyen oktatásokra van szükségünk, tehát próbálunk kitapogatni mindent, amire a termelőknek szükségük van, és itt jön be az a plusz, amit egy társadalmi vállalkozás tud nyújtani egy sima Kft-vel szemben.
Igen, van, amit direkt tudunk mérni, és most nemrég zajlott a fogyasztók között egy felmérés, hogy melyek a kedvenc termékek, és akkor ez alapján díjaztuk a termelői skálán a termelőinket, hogy milyen visszajelzés jött a fogyasztóktól. Online térben könnyebb mérni, a boltban nehezebb, de azért itt is játékosan elmondják a véleményüket a fogyasztók. Ha most indítanánk a helyi termékboltot, akkor valószínű, hogy inkább az online eladásokra fókuszálnánk, mert élelmiszert boltban fenntartani nagyon nehéz a garanciális idők miatt, a tárolási feltételek miatt. Tehát egy boltot működtetni az mindig sokkal nagyobb fix költségekkel jár, mint egy online webshopot létrehozni. De mindkettőt marketingelni kell, tehát mindkettőnél biztosítani kell azt, hogy megismerjék a vásárlók mind a boltot, mind az online felületen a webshopot, és a kettő nagyon-nagyon különböző. Nekünk azért az 5 év kellett ahhoz, hogy megtanuljuk ezt a különbséget, hogy teljesen másképp kell online térben hirdetni, mint fizikai térben. Egyértelműen az online kommunikációs stratégia. Szerencsénk van, hogy van egy pályázatunk, ami kimondottan a helyén való boltnak a marketingét segíti. Ez zajlik a helyi térben is, tehát újságok, rádiók, hirdetési felületek, de zajlik online térben is, ahogy a Facebook, a Google, Instagram, levelezési listák szintjén zajlik, és a kettő eléggé különbözik egymástól, azért is, mert ugye az egyikben meg kell szólítsuk az országban a román anyanyelvű vásárlókat, és a másikban csak magyar nyelven kommunikálunk. Hát elsősorban ugye itt van a Food Hub hálózat Romániában, de ezen túl kapcsolatban vagyunk külföldi rövidértékesítési láncokkal is, tőlük nagyon sokat tudtunk tanulni, főleg az elméleti háttér kiépítésében, meg abban, hogy igen, kutatni kell a területet ahhoz, hogy tudjad, hogy mit szeretnél csinálni, tehát a stratégia önmagában nem tud elkészülni kutatások nélkül, úgyhogy a Magyarországi Kislépték Egyesülettel vagyunk nagyon jó kapcsolatban, és ugye benne voltunk egy előző Erasmus projektben, ahol kiépítettük a Rural Facilitator, tehát a REL szervezők tankönyvét, illetve most pedig a REL szervezők tanácsadására fókuszálunk 2 Horizon pályázatban. Azt jó látni, hogy Nyugat-Európához képest a gyakorlatban nagyon jól állunk, az elmélettel azért bajaink vannak, mert egy kicsit nehezen hisszük el, hogy kutatni kell, és talán ezt is lehetne tanácsolni egy jövendőbeli társadalmi vállalkozás építőnek, hogy érdemes megkutatni azt a szakterületet, amiben ő dolgozni akar. Mi most már egyértelműen külső szakértői segítséget kérünk, tehát nekünk nincs elég tudásunk ahhoz, hogy az online térben hatékonyak legyünk, úgyhogy 2 cég segít. Önerőből próbáltátok? Próbáltuk önerőből. Hát gyengén működött, mert egyszerűen sem a tartalmakat, sem a felületeket nem tudtuk úgy megjeleníteni, hogy azt tetszedjen, főleg a fiataloknak. És akkor 2 cég segít, egyik a honlapépítésben, a másik pedig az online marketingben. Azóta látványosabb? Hát nagyon érződik az, hogy el tudott menni az online kereskedelem. Tehát az országos célközönség számára a hírlevél az egy nagyon
ütős eszköz volt számunkra. Az online térbe kihelyezett legjobb termékeink listája az megint egy nagyon fontos eleme volt az online marketingünknek. A Facebookon, ha azt nézem, akkor a helyi fogyasztóknak az inkább az eseményeink, a termelőkhöz kötődő tartalmak. Az országos médiában ott a szakmaiság az, ami inkább elfogadott és kért. Tehát, hogy mi szakmailag állunk a helyünkön, meg tudunk jeleníteni olyan dolgot, amit kevesen tudnak Romániában csinálni. Nagyon erőteljesen, mert hogyha azt mondom, hogy a tavalyi év elején a bolti eladásunk hoz képest az online értékesítés ilyen 10% körül volt, és most már 60-40 az online javára. Tehát, hogy nagyon nagyot tudott fejlődni a befektetett pénznek köszönhetően az online eladás. Nem esett olyan sokat vissza a bolt is sem, de ugye közben költöztünk is, tehát azért azt megéreztük, de az online az alatt sem csökkent. Egyértelműen azért az online eladások azok csúcsosodnak az ünnepek körül. Tehát most is, hogy a román húsvét jön, a kolléganőim rengeteg csomagot kell készítsenek. Jelentéseink vannak, tehát állandóan követik az online marketinges kollégák, hogy haladunk, és a visszafordíthatóságot is mutatják számukkal, hogy mennyire érte meg nekünk befektetni adott összeget online marketingbe. Nem csak a társadalmi vállalkozónak, minden vállalkozónak meg kell érteni a közönségét. Én szoktam mondani, és ettől egy kicsit dühösek lesznek a termelőink, hogy az a nagyon nagy különbség a nyugati termelő és a romániai között, hogy a nyugati piacra termel, a romániai termel. És ez egy óriási különbség. Tehát, hogyha rákérdezek, most volt alkalmam egy magyarországi sajtos hölgyre rákérdezni, hogy ki a célközönsége, kapásból mondta, hogy a 40 éves, 2 gyerekes anyukák. Tehát nagyon tudatosan odafigyel arra, hogy kinek adja el a termékét. Kint voltunk Olaszországban tapasztalatcserén, tehát ott is a méhészek piacra termelnek. Tudják, hogy mit vár el tőlük a piac. Itt nálunk elmondják a méhészek, hogy több tonna méz fekszik. Tehát, hogy egy picit meg kell tanuljuk azt, hogy meg kell kérdezzük a vásárlóinkat, hogy mit is szeretnének vásárolni. Én azt is tudom, igen, hogy nálunk például a 20-30 évesek nem szívesen vásárolnak, mert nekik ez a helyi termék kínálat nem tetszik. Néha a címke nem tetszik, néha a tartalom nem tetszik, nekik székely sushi kellene. És akkor erre reagálni kell. Van néhány termelő, aki nagyon ügyesen innovál, és új termékekkel jön a piacra, aminek mindig örülünk, mert azt jelenti, hogy odafigyel a termelői elvárásokra. Van például Tofalvizitántól a román fogyasztók serbetet kérnek, akkor ő neki fogott serbetet gyártani különböző aromákkal. Tehát, természetes anyagok felhasználása. Persze, de fekete kokoszából, tehát ő nem riadt vissza, hogy ezt kérik tőle, ő emlékezett, hogy volt nekünk ilyen termékünk gyerekkorunkban, és újra kezdte. Tehát, hogy többet kéne innováljanak, többet kéne újítsanak a termelőink, mert van egy hatalmas nyersanyagkészletük, ami nagyon-nagyon jó és egészséges. Csak ebben segíteni kell őket. Tehát ő nem tud magától innoválni és termelni és ellátni az állatokat, pedig rengeteget tud egy termelő. Én szoktam nekik mondani, hogy tudja, hogy kell a tyúkot megültetni, hogy kell kaszálni, mikor kell
ültetni a magokat, hogy kell aratni, tehát hogy hatalmas tudás van bennük, és kutya kötelességünk nekünk ezt felszínre hozni, mert mi tudjuk, hogy ők mi mindent tudnak hozzánk képest is. És ti tudtok segíteni neki ebben? Mi próbálunk segíteni. Ez nem különbözik a társadalmi vállalkozás, vagy a szociális vállalkozás is egy normál vállalkozás között, tehát hogy mindenképpen nekünk minél több terméket el kell juttatni a piacra. Ugyanúgy, mint egy másik vállalkozásnak, csak a mi termékeinknek van egy érzelmi töltete. Ez a mi plusz. Tehát mi ezért tudunk egy picit a digitális világban erőteljesebbek lenni, mert oda tudjuk tenni a termelők történeteit a termékek mellé, és ettől eladható. És akkor, amikor stratégián készítünk, akkor mindig odafigyelünk arra, hogy mik a húzó termékeink, és a húzó termékek mellé mi az, amit oda kell mi tegyünk ahhoz, hogy még erőteljesebben eladhatók legyenek, jobban marketingelhetők legyenek. Kihangsúlyozva a társadalmi hatás. Igen. Az, hogy a világ egyik legszebb feladata társadalmi vállalkozást csinálni, nagyon nagy a felelősség benne, mert amikor valaki azt mondja, hogy ő egy társadalmi problémára reagál, az azt jelenti, hogy ő magáévá tette azt a társadalmi problémát, ott pörög az agyába folyamatosan, és neki kötelessége erről beszélni. Kötelessége megosztani a közösséggel, hogy nézzétek, van ez a probléma, mit tudtok ti csinálni, oldjuk meg együtt, segítsük azokat a kis termelőket, akik kínlódnak, mert nagyon nehéz nekik a mindennapi életük. Tehát, hogy hatalmas felelősséget jelent, de ugyanakkor tartalmas szép munka.